Sziasztok, ez egy újabb videó, és most amúgy tudtátok, hogy nekem most újra van egy kis akkom, egy másik újra. Igen, ez lehet, hogy a régi fiókja volt a testvéremnek, apám állította be, hanem már rég ez az. Rajmi 521. Mikor? Még várjál, jó? Szóval vártok. Srácok, a telefonom azt akarja, hogy töröljem le a YouTube-ot és a Robloxot, pedig sohasem fogom. Jó, ezen lesz egy privát szerverem, és belépel a kis akkom. Nem, már nincs Robuxom, az a gond. Akkor Super Secret Game. Ez ingyen. LPG Levente. Srácok, aki nagyon szereti a LPG Leventét, a nevemet, az akkor privát szerverre mindig állítsa be a nevét, a nevemet. Mit Levi? Még várjál majd. A kisakom picit lassú, a Biózsi Levi 0008. És srácok, aki elveszi, nem tudja mi a jelszó. El akarja venni, nem fogja tudni. A jelszómat nehéz. De ezt én régóta tudom. Na, itt vagyok. Alen, Maja, vagy Mismáz. Na. Amúgy tudtátok, hogy ez a kis akkal már az Alen testvéremé volt? Halifám! Találtam halifám! Most engedem, hogy a Maja kipróbálja. Tia, itt vagyok. Várja? Hey! Mi az? Teszik egy kis lákkot. Én Ellen vagyok. Eltöplök. Ez új? Ja, régi. Te nem itt akkor? Ez már régen volt itt. Nem megy. Én jövök. Ezeket fel tudtam szedni. Ez komoly. Te nem itt a Levika. Tartam meg. Hely, Nisziátó. Mi az Maja szaros? Nisziátó. Te Fesztivál vagyok. Lucky Block, az enyém. Mi? Odatok nekem. Nem, soha. Jó? Hogy? Múden, osztop! Haha, Maja. Amúgy neked adhattam volna most tényleg. Miért? Találnél akkor? Nekem nincs akkor. A félelmet, amiből erőt meríthetsz, és ami reményt ad. Olyan hősies, most is itt van veled. Viszont ott van veled a Levi, tere! Nikó Márton. Tere, Levi, tere! Mi az? Hol vagy? Itt a hátam. De az nem a te házad, az másé. Ja, talán. Ez a tiéd. Ja. Bemenjek? Nem! Jaj! Te átitakulok! Maja, PvP-zünk. Akapekem, nem tiszták ki. Hát jól van, gyere csak te kutya. Pucsa, mucsa, lucsa, szaros, kutya. Maja, ezt nézd. Ez osztop! Gyere csak ide, Maja. Nem tehet semmit azokban a pillanatban. Ha! Megint! Maja, segítel, azt
meg kell nyomnod. Köszi. Szívesen. Azért találkoztunk. Nem. Pedig Harry megmondta, hogy veszélyes szörnyek. Maja, ez most tényleg te voltál. A barlangban pedig semmi okod nem. Ez az, vihetünk egy maját. Jól van, elengedjelek. Megbukjak. Bam. Olyan régóta. És nem tudtam kijutni. Admin panel. Jól van. Spain Braille. Majd várják, kilépek percre. Ne! Nem fogsz kilépni. Majd vissza fogok lépni, ne féljél. Opa, befogtam. És nehogy lopikodjál itt nekem, vagy lezárlak. Bevetted. Haj, 309887. Srácok, amúgy tudtátok, hogy én minden nap félig a játékokja. A játékok főnöke vagyok félig. Majdnem. Hogy ez beválik. Ez lehet beválik. Nem tudtam. Még így is. Hosszú Maja, lépek meg vissza, jó? Jó. helyen lefelé megtaláltam. Megesnek, meg foglak enni. És bújjanak. El tudunk venni érted. Oké? Na, nyomjad, csak nyomjad! Vamos! Várjátok, picit adok. Ez legyen egy milliós vagy a milliós? Levi, gyere hátul, a taljam a hátam. Gyerünk! Sós is szabad feladni. Levi, Amióta? adok neked találélót. Örökkön örökké. Levi, adok neked találélót. Köszi, nem kell. Egy kell, Levi? Add ide. A véleményem. Add ide. Nem, semmit nem ad. Levi, adtól nekem. Most nekem kell egy Los X7 vagy egy Los Lucky Block. Levi, te neki. Mehet és jöhet minden nap, az is meg az is. Na végre. Levi, hűlte Lucky Block! Ez is! Jó, Maja, az egyiket te megverted. Ja, tényleg elfelejtettem, kevés a pénzed, csak 100 van. Jó. Tesó! Kapd be, Maja! Jó, tényleg elfelejtettem, sokat tud adni néha. Maja, neked adjam? Igen. Maja, először megveszem azt a Lucky Blockot. Te Nehogy elmenj! Ne, kis wow. Gyere ide! Hé, okupali! Add ide nekem. Maja, gyere hozzám! Oké. Beengedlek! Gyere a bázisomba! Oké. Vedd el a Los Bombit! Vedd el a Los Bombit! Eztet vedd el! Köszönöm, Levi, te leszel. Menjél haza! Ja. Haza! Jobbra, te hülye! Ja! Jobb! Nem érted? Adjad már, te hülye kutya! És nem szabad eladnod, mutatom, hogyan szedi fel a pénzt. Így. És várjál, becsukom a izémet, a bázisom. Oké, odaadok nekem léti blednek. Maja, most már nem! Hát sajnálom, tényleg! Adjak neki egy kakát. Nem, találélod kicsit. Los orcaletto, sei nagy szar. Hello. Majd gyere, kövess engem. Igen. Te tele hülye kollega. Megkaptam azt a 3-at. Nem. Ne.
3 rossz játék, vagy egy. És ez. Vagy ez. Ez hülye. Tudja, hogy hallom őt. Mutáció, legyen egy rainbow. Legyen 5. Legyen elfele. Nem át! Vége az egésznek, direkt nem figyeltem. Jaj, még elfejtettem, 2 rész maradt. De hülye vagyok. Lejte le! Te le hátumpó! Majd az én házam. Nem, tajé! Ha, bevetted! Majd ezt nézd, ez nagyon jó fog lenni neked. Jönnek a lucky blokkok! Jönnek a lucky blokk... Mégse. Eldobnám. Most jönnek a lucky blokkok! De tesó, ennyi se jó! De... Majd fel foglak pofozni, te kutya. Ne. Mindjárt nem szeretlek, te kutya. Rohadjál meg. Strawberry, Santa, Zombie, Rip. 4 jó. Négy legyünk ott látom neki. Négy. Lévi, ott látom neked, én vagyok én. Kacsa vagyok. Én kacsa vagyok. Én kacsa vagyok. Én kacsa vagyok. Majd ezt nézd. Majd a bukjál meg, te hülye kutya! Várjál. Nem tartok bele. Most még gyenge a tested. Újra Majd még várjál, visszalépek. Te is lépjél ki, aztán vissza. Majd rajtam kell joinolnod. Hova tűnt a privát szerverem? Tesó! Kapd be! Te telefon. Na, srácok, nem nektek mondtam, de tényleg, bocsánat, nem nektek mondtam. a dalomat. Hogy igazából nem is volt rá szükségem. Csak te voltál a fontos. Csak te. Jó síros kutya! Szét foglak rúgni! Kacsa! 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 Hülye kutya! Rohadt kutya! Várjál, pacsa! Pacsa mangi! Pacsa mangi! Mangi kinész! Mangi tu! Na hazudenész! Nagy szabadnak! Soha, de soha! Nagy szabad!
Lehet egy Premier Fesztivál Lucky Blokkon, vége lesz egy mélyára. Újra miáll, és miáll, most miáll. Miáll és miáll. Miáll, miáll, miáll. Oké, akkor mi legyen? Édesapám! Maja, gyere! Gyere! Adok neked egy ilyet! Ezt neked adom! Ezt neked adom! Gyere! Lába! Gyere a bázisomba! Adjad! És én beviszem neked. Melyik kell? Ez a három közül. Neked. Az? Igen. Hóember? Igen. Vigyük. Ez fura volt? Bocsánat. Fura volt, csak hát mindketten azt hittük, Hogy nekünk hallják. Ja, ma is azt hittük. kiderült, hogy a pajzsgenerátor nem is pajzs. Azt az információt megosztottátok volna velünk. Próbáltuk. Letört az antenna. Az az ős adat. Oké, szóval mi a halálra lőttem rá? Egzotikus anyag. És tudjuk is kéne, hogy ez micsoda. Figyelj, mutatom. Dr. Brenner jegyzetei 83-ban. Valóságos aranybánya. Minden benne van a kapcsolatban. Hogy alkotta meg? Valójában mi ez? Még van mit megfejtenem, de ez ki van esőzni az agyat. Szanszásítva. Holly nem a fal túloldalán van. De akkor hol van? Nem tudom. Pontosan, de egy biztos nem a fejében. Amivel ketté vágtam ezt. Mi volt ez? Micsoda? Majd neked adom ezeket a szikreteket. Gyere a bázisomba. Arra felé. Adjad csak. Adjad. Így kell odafele menni. Várj. Az melyik? Milyen? Csak kókuszos? Jól van, Mája, akkor vedd fel azt, amit adok neked. A Mikulás akarok. Vidd, vidd.
Szia, Maja! 2 milliót ad, az pedig 2 millió 6-ot. Azt találja a hátra. Igen, odafelé. Oké. Kell ez a tortugini? Voyager Beta. Tortu. Oh, tortu. Oh, tortu. Tortu. Oh, tortu. Így csinálod, Maja. Mint mondtam, Voyager gamba. Azt találja a hátra. Maja, egyre nagyobb a házam. Nem igazán Nem az a tiéd. között telene friás adóban Ó, stop, csinálj meg Krisvényre házad, és így ismerősek lennek. Csinálom neked a házadat. Csinálom neked a házadat. Ez itt a házad, tudtad volna, és most pedig 3-as lett. Kész. Na most ki kell lépnünk és vissza, jó? De rajtam lépjél majd, rajtam, érted? De rég nem játszottál telefonon. Robloxon csak az enyém ment. Mi van ezzel, tesó? Mi van ebben? Adja. Még egyszer utoljára Majdnem ellettem. kémkedni fogsz nekem. Igen. Az először helikopter. Max kinyitott, biztonságban van. It's a dream here. Most meg egész nap minden. Anya, ha Lukásznak igaza van, ma jött el a napja. Vecna a mai napon fog lépni. Azt hittem győzhetek, de igazság szerint Maja, lopod az emberem, le kell ütnöm téged. Maja, lopjad végig, melletted vagyok. és ő Le kell ütnöm. ő egész idő. Lopjad. Nem. Egész Ha! pont. Ja. La. Nem. Ha. Na jó, mehetsz ki. Menjél. Ez az igazság. Hé! Akkor hüvelye. Nem tudtad, hogy vissza tudtam szerezni a régi fiókot? Akkor Nem, hanem a Bjózsilev 007-et. Ne! Maja kinyitotta. Nem maguktól terjedtek. Maja kinyitotta. Zárd be! A Maja kinyitotta azt az ember. Földre. De mi menjünk be. Ulen! Premier Fesztivál blokk! És ha egyedül képes voltam, Jó, van, menj be hozzá, mert kinyitotta azt a földre. Várjál még. Aztán bezárta. Maja, nem szeretlek! Én is akarok játszani. Lépjél be! Tudod, be tudsz lépni, ez egy privát szervre megyünk. De a PS-et. Hát lépjél, na. Oszta. Geri, hol van? Bajnom, merre kell cserélnem. Hát otthon. Gyere ide. Maja, ezt nézd, ez szét fog téged pusztítani. Ne félj, Maja, ez nem bánt, Maja. Ez nem a valóság. Oszta, most Maja ezzel. Kérlek, Maja. Bevetted? Maja, ezt nézd. És ezt. Levi, te hogyan? Mega. Hát úgy belépsz a játékomba. Nem tudom, hogy. Hát tudod, rajtam lépsz. Osztani. Igen, ennyi. És valahogy nem tudom, hogyan van Premier Fesztiválom. Még 3 is. Nem engedi. Mi?
hazudik? Minek nem engedi? Minek a francba? A majának láttad a fiókot. Jó, újabb, ilyen tripló tralálító. Levi! Nem! Ha! Levi, ezt nem az igazi. Ó, tényleg. Legyen ez? Jó. Hé! Gyerünk. Maja, ha nem engeded el, akkor kibannollak, és nem szeretlek. Levi, nem tudok belépni. Hagyusselek már le te. Levi a szerveredbe. Maja, akkor nem szeretlek. Levi a szervered. Jól van, ezt az egyet ellophatod. Menjél. Anyaj! Levi! Levi! Mi az? Hagyj lépjek bele a szerveredbe. De hogyan, milyen, hogyan? Francban, ha. Ilyen sírós gyerek soha se volt. Hogyan akarsz belépni? Nem tudsz. Mert kiblokkoltál. Nem is blokkoltalak ki. Te kiblokkoltál. Uh-uh. Azért, mert nem akarsz el. Leos, Jó. van fenn! Leos, van fenn! Opa. De mit csinálsz, Levi? Hát veszek egy kis admin panelt. Van admin panelom, és a bázisom a kóaticos. Melyik a maja, Levi? Balra, ja igen, elfejtettem, hogy neked nincsen meg. Visszafeltelem. De ő régóta, na mindegy. Lefetelem. Beírod a nevét. Itt van semmi. Az nem az igazi, az eredeti Dominik 067. Ez a Macsi. Őt szeretnéd? Őt? Ő nem az igazi. Én csak mondom, tényleg. Maja! Ja? Azért, mert kiblokkoltál. Nem blokkoltalak ki. De. LPG Levente és egy LPG Levente. LPG Levente. Gyere, Levi! Gyere! Soha, Gyere, itt a pártitom! soha tudom, hogy mit akarsz csinálni. Ne féljél, nem megyek, soha se fogok, tudtad? Nem akarsz tőle lopni ember? Alen hazudni akar. Vagy Még egy lassergó. Maja, ezt tud, Levi. Maja, gyere hozzám. Mi? Ezt tud. Gyere hozzám. Maja, gyere hozzám. Akkor nem szeretlek. Ezt nem azért vettem, hogy szeretjük. Ezt mindenki. Anya, Maja kiöntötte a vizet. Menj el, kutyám. Spiderini, Spiderini. Csak egy perc. De anya! Anya, kapcsol ki egy percre! Ilyen kompit. Mi az a percre? Itt vagyok, srácok, elfelejtettem, hogy ma most van az event. Nem azt bírottam, hanem a tréda bírottam, srácok. Ja, és bocsa, hülye beszélek. Vedd meg Véjord, headless horseman.
És már van egy strawberry. Los combinados. Bejuttad azt, aki próbáltál lopni a strawberryt? Csukd be, csukd be, csukd be, csukd be, gyorsan! Gyorsan, mondtam, gyorsan! Gyorsan minden Ballerino nap! Lolò. És próbálkozz jól lenni, La strada Veritas. Nuclearo Dinosauro. Az a Los Mateos. nyisd ki! Grab! Bevetted! Meddig lesz ez a hülye evented? Pedig nem is Stilla Brérot, hanem Fura Brérot. Azt nem szabad megvenni, túl rossz. Aguerrini la A Pavia. spagetti főleg. Olen mondhatom? Minek van ott rér, tum, száhú, mégis már nincsen olyan, hanem csak ilyen jó van, sziklet. Olen, bázisod! Conflito Samito. Én éreztem. Olvasson. Levi, ez nagyon nagy nevetés. Vedd meg! A nagyokat kell megvenni. No, my hotspot. Yeah. Jó sport. Spaghetti toaletti. Spaghetti toaletti. Olen egy lány le akarja lopni a strawberryt. Los Hotspocitos. Hát nem szabad csúnyán beszélni, tudtad volna. Csúcs. La vacca Saturno Saturnita. Van egy kis blúzád. O din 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 dun. No, csak bent vagyok. Mit? Soha! Nem lehet soha! Miért nem? Sama el la lunga. 200 millió is megvan, csak annyiban meg, hanem 200 millió is. Vannak szikszebönnyei, mindenki tudja, még vannak kekszek is, seggek Los is. Hotspocitos. Egyex is. Nem tudom miért, nem tudom mondani, de valamiért fáradt vagyok. Olenka lei la grande, la supreme. Tra la La supreme, te hülye. Hallatlan. La supreme, érted? Nem érted? La vacca, vagy mi is már La supreme. Nehogy ellopják! Üssed már le! Ja, a szekember. Nuclearo Dinosauro. Nem tudom, hogy néz ki, mert most nem látom. Igen, elfelejtettem megnyomni. No, mi lesz az, most La nem grande látom. combinazione. Mi az? Catcher one mustard. Chocolate elephant. Csak már elefánt. Bárcsak nem lenne a helyzet. Bárcsak nem lenne az egész nap. Budutta játék. Fú, hülye Los játék. Tralleritos. Milyen rossz ez. Alen, nem úgy kell neked most már. Neked adom. Mennyi lesz a prémé kell, Alen? Mennyi lesz a prémé? Tényleg elfelejtettem az adminokat. Szuper sok már olyan. És már ez kakap. Los Hotspocitos. Kakis. Spaghetti toaletti. Ez nem is adná. Nem látom. 28. Mindjárt levesz.
sem. Most már. Nyitni, és nyitni csak, és nyitni. Srácok, olyan, mint ha itt semmi se lenne. Stop it! Sigmából, csak hülye Sigmából. Bárcsak nem is lett volna. Los Spiderings. Jó, srácok. Újra becsukom már, de is meg... Igen, elfelejtettem levenni a hangot. Na, mert... Mi az? La grande combinazione dei nostri animali. Na, kinyitottam. Ez... Tesó! Ez komoly? Megnyitott, tesó. Megnyit. Tesó, ez komoly? Megnyitod. Ó, stop! Tesó, ennyire sokat. Tesó. Sigma, la grande combinazione dei nostri animali. De hol van akkor az? Ja. Itt. La grande combinazione dei nostri animali. La grande combinazione dei nostri animali. Biztos, srácok. Ez nagyon komoly. Tesó. Mindegy. Srácok, aki lájkolja ezt a videót, az egy ilyen... Az egy... Máté... Nem. Graipus medusi. Sigma boy. Fú, hülye Sigma boy. Dragon cannelloni. Catcher Most srácok, ezt nem fogom nézni. Na, Ezoxecula. ilyen a hang. Mert... Na, kinyitottam. Loszottot. Garama and Madunda. Nuclearo Ez jó dinosauro. Na, akkor ennél csak fogom Nuclearo dinosauro. újra. Catcher mosturu. Na, Odin Lo dindino. sapevo. most már lehet Ketuban kinyitom. kepa. Garama and Madunda. De most sokat ad, 46 000, tök jó. Mégis mitik. Most egy admin, vagy... La Szerintem grande többnyire. combinazione. De tesó, Los combinaciones. annyira sokkal lekidokkom. Ez perces. Hotspot. Hova tegyem akkor miért, melyiket, ki tudja, no. Srácok, Orcalero orcala. Catcher mosturu. La grande combinazione dei nostri animali. tesó. Los tralaleritos. Mi... Ja, 20. La grande combinazione dei nostri animali. Már nem használok. Sigma boy. 20 000-es, hol van ez a 20 Graipus 000-es? medusi. Nagyon csak. 45 rossz, és 68 ad. 20 000-es már nem használok. Igen, ezt is. Öpecske, régik. 36, 37, 30, 48, 32, 33, 24. Arra se tudom. Na igen, elfelejtettem, majdnem teljesen. 80 valahány, ez 68, vagy 50 valahány. És ez. Jó, akkor most teszem az újit. Ez milyen event? Most láttam milyen. Ez egy új. Egy, kettő,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tesó, már 513 millió 493 millió 696.864 pénzem van. Ezt adom, mert gyenge. No. Job, sahur. Ne? Wow. Oh. Bye. Na, ez nagyon örült. Los Mateos. Los Mateos, mennyit ad? 2000. Összeférhetünk. Tesó, az mit csinál?
Bárcsak lenne ez egy játszerverem. Ki az a Raimeta? Ja. Sorry. La grande combinazione dei nostri animali. Sose adnám el. Na, hogy nézzem. Mennyi? 10. La grande combinazione dei nostri animali. Srácok, mióta vagyok videó? 46 perce. Crypussi medussi. What's the end? Og. Szállj le, nem jössz ágyról. Grade. Hogy diff. Lenni! 599. Film. Szállj le az ágyról. Nem mehetted a szétszót. Most már felmehetek az ágyra. Igen. Szedjék össze a játékot. La grande combinazione dei nostri animali. La grande combinazione dei nostri animali. Olen, ami majd Sigma boy! Ez volt az igazi meglepetésem a szülinapodon. Nem ma van a szülinapod, Olen. Sigma boy! Ad nekem a
oda? Mert én mondtam a mamának, vegyen nekem távirányt, ítószatót. Várjunk, mit adjak oda? Az igazi? Az igazi összes. Szeretném, hogy az majd a földön egy darab szemét sem van. Los Mateos. Azt kell nekem. Allen, nekem az a fura, hogy mit énekelsz. Az, hogy hű a bohóc, hű a bohóc. Hű a bohóc, hű a bohóc. Már van los coming break. De los seven. Los Mateos. 205 ilyen kevés ez a Los Mateos. De Allen értem. Én azt nem értem benned, hogy ilyen fura vagy. De rosszul mondod. Extint. Nyitunk egy pár extintet. Extinct ballerina cappuccina. Akkor a másik. De minek több? Ez már sok. Ezeket majd később. Ez már sok. Extinct frigo camelo. Hú, tesó! Mi van ezzel? Majdnem eladtam Jojo sahur. Ez mi volt? Extinct frigo camelo. Extinct frigo camelo. Extinct ballerina cappuccina. Extinct ballerina cappuccina. Extinct ballerina cappuccina. Az még ingyen is mégis nem jó. Akkor legyen egy extinct. Lucky Block. Nem is értem, hogy Lucky Block. Miért Lucky Block? Nem értem. Extinct frulli frulli. Szóval soha többé nem fogok nyitni extintet, mert ilyen rossz. Na mindegy. Legyen több sohasem, mert ellophatják. Van olyan, aki direkt ezt csinálja. Úgyhogy felviszem. Srácok, amúgy tudtátok, hogy... Ja, és Leon, és Ambush. Bocs, de nem fogom nektek adni, mert testvéremnek adtam 3-at. És
A testvéremnek fogom adni az utolsót, és elköltöttem 3-at valamire. Ez szintre. Olen, neked fogom adni az utolsó egy Robuxomat. Nem tudod, hogy kell. Let's motor la Supreme. Azt majd én. No, Nilo la Supreme! La suprema combinazione dei nostri animali. Ezen. Ennek nem lehetett még sohasem. Na. Nézzük csak mennyit ad ez a La Supreme. Amúgy lehet sokba kerül ez a La Supreme. De tesó! La suprema combinazione dei nostri Soha többé animali. nem fogok felvenni egy ilyet. De soha. Ilyen kevéset. Ilyen keveset. Ilyen keveset. Tudom, úgyis az lesz. Már rendesen nincsen egy jó lakidni. Bárcsak több lenne az emeletemben. Extinct Frulli Frulla. Bárcsak lenne egy most már. Lenne egy jó, amit többet ér most már. Tényleg elegem van ezektől. Extinct Frulli Frulla. Mindjárt most van a testvérem születésnapja. Nem tudom miért, de valami csak ez van, és ez is volt. Hagyjad, de most ennyi. Anya, neki olyat vettél, nekem pedig ilyet nem vettél. Ilyen volt. Hallgass, mert szegénynek nem volt olyan sima. Nem volt sehol. De nem volt sehol. Simát akartam venni. Erkán.
Srácok, egy perccel leállítom a videót.